értést kérünk. Tű, nézzétek csak! Ez a Buli Banda. Annyira szeretem a zenéjüket. Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó! Te is azért jöttél, hogy meghallgasd, milyen jól zenél a Buli Banda? Ó, bocsánat, Pokolyó. Szerintem Pokolyó most zenét akar hallgatni. Megpróbálok csöndben maradni. Ó, nézzétek, itt van Pátó! Ó, vagyis, hogy nézzétek, itt van Pátó! Ó, azt hiszem, jön valaki. Szerinted ki az, Pokolyó? Meg tudnátok mondani Pokolyónak, hogy ki jön? Eli! Eli! Úgy bizony, Eli az. Ahó, Eli! Jaj, mindig elfelejtem, bocsánat. Zene? Szerintem a Buli Banda befejezte a zenélést. Sajnos elmentek, Pokolyó. Igen, nagy kár. Csuda szépen zenéltek, igaz? Még! Szerintem a zenekar már nem jön vissza. Igen, megértelek. Vajon lehetne valahogyan másképp is zenélni, Pokolyó? Ó, szerintem Pokolyónak támadt egy ötlete. Nézzétek, Pokolyó mindenféle hangszert hozott. Cintányért. Dobot. És egy trombitát. A Buli Banda is ilyeneken játszik. Hű, micsoda jó ötlet. Így most ti is zenélhettek. Zene! Hát ez nem hangzik valami jól, Pokolyó. Ó, ki ez? Szondi madár! Felébresztettétek! Szerintem ez a zenebona felébresztette Szundi madarat. Vagyis úgy értem, ez a csodálatos muzsika. Bocsánat, Szundi madár! Jó, lehet, hogy nem volt pont ugyanolyan, mint a Buli Banda zenéje. De aki szépen akar játszani egy hangszeren, annak nagyon sokat kell gyakorolni, a Pokolyó. Nincs zene. Pokolyó, hidd el, a zenéléshez nem is kell hangszer. Zene mindenütt van. Fülej csak egy kicsit. Segítene valaki Pokolyónak? Mi az, ami olyan hangokat ad ki, mintha zene lenne? Szundi madár! Szundi madár! Thank you.
Igen, Pato, te már érted. Úgy bizony, Eli. Folytasd! Na látod, pokolyó, ez az. Most hallgassátok a zenéteket. Csíha! Úgy látszik, a Buli Banda szeretne veled zenélni, pokolyó. No, meg a barátaiddal. Ugye milyen sokféleképpen lehet muzsikálni? Zenéljetek velünk ti is, jó? Éljen, pokolyó! Pápa, nem sokára találkozunk. Gyerünk, pokolyó! Pokolyó zenekara. Ha-hó, pokolyó! Ha-hó! Mi van a dobozban? Egy trombita. Trombita! Tudod, mire való a trombita? He? Nem, a trombitát nem tesszük a fejünkre. Nem, nem is nézünk át rajta. He? Ez az. Ezt csináljuk a trombitával. Játszunk rajta. Ó, és egy dob. Egy gitár! De klassz! Játszom! Ajjaj! El kellene egy kis segítség! Barátok! Szörfölj a neten! Ellivel! Ha-hó, Eli! Eli, Eli, Eli! Keresd, keresd, Eli! Pokolyó szeretné, ha rákeresnél egy szóra a számítógépeden. Hangos! Hangos! Eli most azt keresi, mi hangos. Hangos! Igen, ez hangos. Nagyon hangos! Pokolyó most arra kíváncsi, hogy mi halk. Ez nagyon halk. Köszönöm, Eli. Igen, köszönjük, Eli. Ügyes vagy. És most következzék Pokolyó zenekara. Eli! Megmondanátok, min játszik Eli? Gitáron! Gitáron játszik. Úgy bizony, gitáron. Eli gitározik. És Pato! Ő min játszik? Dobol! Pato dobol. Úgy bizony, dobol. És végül, Pokolyó! Min játszik, Pokolyó? Trombitán, így van. Jól van, banda, gyerünk! Oh, jaj. Formálósdi. Egy háromszög. Háromszög. Egy négyszög. Négyszög. Egy kör. Kör. Háromszög, négyszög, kör. Tyű. Ez meg mi, pokolyó? Vonat. Értem. Összeraktál egy vonatot a háromszögből, a körökből és a négyszögekből. Egy repülő. Megmondanátok a formák nevét? Mik ezek? Háromszögek! Ez mi? Kör!
És ezek? Népszögek! Háromszög, négyszög, kör. Hangos pokolyó! Pokolyó! Megtennéd, hogy Pátó, ez iszonyúan! Csend legyen! Bocsánat, de szörnyen hangos volt. Várj! Gitár! Dob! És trombita! Na, így már jobb. Látod, mi történik, amikor mindenki együtt játszik? Gyönyörűen muzsikáltok. Énekeljünk! Táncverseny. Ahó Pokolyó, ahó Pátó. Ahó. Nézd! Ahó Eli. Villogó padló, lemezjátszó, hangos zene, fények. Fantasztikus! Ez egy diszkó! Íme a táncparkett! Gyerünk, Pátó! Jól nyomod! Ügyes voltál, Pátó! Tapsoljuk meg Pátót! Nagyon jól táncolt! Mi a baj, Pokolyó? Nem tetszett Pátó tánca? Nem. Pátó szerint azért nem tetszett a tánca, mert féltékeny vagy rá, Pokolyó. Ügyes vagy, Pokolyó! Milyen jól táncolsz!
Ajaj, Pato ezt nem hagyja annyiban. Ebből táncverseny lesz. Nagyon klassz volt, igaz, Pokolyó? Ó, ismét a táncparketten. Ezúttal Polippal ropja. Pokolyó azt kéri, hogy tapsoljunk. Rajta, gyerekek, tapsoljunk. Hát ez meg mi? Nehogy azt mondd, hogy még egyet táncolsz, Pato. Pokolyó úgy gondolja, neki még jobban megy. Teljes a fejetlenség. Most Eli lép a táncparketre. Ó, már értem! Elinek támadt egy jó ötlete. Táncoljatok együtt, mindannyian! Csodás! Na, ez jó volt! Álljon fel mindenki! Táncoljunk! Gyertek mindannyian! Hű, de baba! Éljen Eli! És éljen a közös tánc! Pápá, nem sokára találkozunk! Gyerünk, Pokolyó! Bulizzunk! Ó, ahó, Pokolyó! Ahó! Mi az? Luffy! Tyű, egy léggömb! Jaj, de szép! Ha-ho, Eli! Mi az? Egy torta! Fincsi! Ha-ho, Pato! Mi van nálad? Egy ajándék? Értem már! Csapni akartok egy nagy buli! Hurrá! Buli lesz! Tyű, de izgalmas! Már alig várom! A Mars Fivérek műsora! Tányér! Pohár. Pohár, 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 pohár,
gyertya. Polip segíteni akar. Megmondanátok Polipnak, mi van Pokolyó kezében? Lufi! Egy lufi! Úgy bizony, ez egy lufi. Fújd! A lufit fel kell fújni, Polip. Jaj, de jó! Ügyes vagy, Polip! Ajaj! Újabb lufik! Lássunk hozzá a lufi fújáshoz! Ajaj! Tűha! Ebből baj lesz! Oda sem merek nézni. Színkerék. Üdvözlök mindenkit a játékban. A mai színünk a sárga. Mindenki keressen valami sárgát. Gyerünk! Sárgát. Valami sárgát. Hadd nézzem a képeiteket. Egy gumikacsa. Egy citrom. És egy locsolókanna. Jó, keressetek még sárga dolgokat. Egy sárga virág. Pompás. Egy sárga busz. Nagyszerű. És ez, tudjátok mi ez? Valentina! Igen, ő is sárga. Ilyen a sárga. Szegény Polip. Jól vagy, Polip? Megmondanátok Polipnak, hogy mi ez? Torta! Ez egy torta! Úgy bizony, ez egy torta. És mi van Patónál? Ajándék! Úgy bizony, ajándék. Meglepetés! Tű, szóval Polipnak rendezték a bulit. Boldog szülinapot! Boldog szülinapot, Polip! Énekeljünk. Today we have a party. Let's blow up some balloons. We have a cake with candles. We're ready to dance. Today we have a birthday. Let's open all the presents. Yeah. Luffy! Torta! Let's blow up some balloons. We have a cake with candles. We're ready to dance. Today we have a birthday. Let's open all the presents. Pokolyó! Pokolyó bábszínháza. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho! Várj! Az meg mi? Nem, a másik irányban.
Nem, nem, a másik... A másik irányban. Ajaj. Megmondjátok Pokolyónak, hogy merre nézzen. A hátad mögé! Ott van mögötted. Úgy bizony. Egy aprócska színház. Ajaj. Mi ez? Egy doboz? Hűha! Nézzünk bele! Ez te vagy! Ez egy pokolyóbáb! Vajon most mit csinál? Én vagyok pokolyó! La-la-la-la-la-la! La-la-la! Én vagyok pokolyó! Du-du-du-du-du! Nem könnyű egyszerre bábosnak és közönségnek is lenni pokolyó. Mi lenne, ha inkább a barátaid bólálna a közönség? Igen! Szerintem tetszik nekik, amikor felborul a bábot pokolyó. Csodálatos! Tapsoljuk meg mindannyian pokolyót a bábost! Ilyen! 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 Eli, Pátó, Szundi madárka és Valentina szeretnének mutatni valamit. Szerintünk tetszeni fog nektek. Eli! Ez te vagy, Eli! Ugye milyen csinos vagy? Hoppa! Szerintem még egyet meg akarnak nézni, pokolyó. Hűha! Úgy látom, egy űrkaland részesei lettünk. Á, értem! Pokolyó a vezetőjük. Bravo! Hűha! Nézzétek, egy űrlény! Látjátok, hogy Pátó és Eli mennyire megijedt? Az űrlények királlyá koronázták pokolyót. Eli és Pátó nincs elragadtatva ettől a történettől. Pokolyó király! Eli! Pátó! Szerintem egy kicsit haragszanak rád. Megmondjátok Pokolyónak, miért haragszanak rá a barátai? Mert kicsúfolta! Kicsúfolta Pátót és Elit! Nem érdekel, Pokolyó! De igazából érdekel, ugye, pokolyó?
nem úgy gondolta. Pokolyó szomorú. Újra barátok vagytok. Éljen a kedvesség! Bocsi! És éljenek a kedves játékok! Pápá, nem sokára találkozunk! Pokolyó! Eli balett órája. Nézzétek, Eli az! Ó, de gyönyörű! Megtapsoljuk, ha befejezte. Tapsolnátok ti is? Brava, bravissima! Hová tűnt? Eli, csodálatos voltál, ez egyszerűen... Mi a baj? Ó, az ajtó mennyekbe? Bocsánat. Eli, ez egyszerűen káprázatos volt. A mozdulataid csupa kecs és báj. Lemerem fogadni, hogy egyszer még híres balerina lesz belőled. Ott táncolsz majd a többi balettos között. Na persze, te leszel a sztár. Meg a sztár? Hát ebben azért annyira... Most hová megy? Á, értem. Figyelem, mindenki! Eli szeretne kérdezni valamit. Szeretnétek Eli tánc csoportjának tagjai lenni? Éljen, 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 éljen! Tyű, ez jó móka lesz. Lássunk hozzá. Értem. Bemelegítés. Nagyszerű. Fel és le, fel és le, fel és... Szerintem Eli azt szeretné, ha mindenki őt utánozná. Gyönyörű! Próbáljuk meg mindannyian, jó? Megpróbáljátok ti is? Ajjaj! Ó, ez csodaszép! Gyerünk, próbáljuk meg mindannyian! Hohohoho, jóságos ég! Hajjaj, Pato! Jó, igen. Értem. Eli azt szeretné, ha odaállná Pato, ő pedig majd a karodba ugrik. Hajjaj. Eli, mindannyian nagyon igyekeznek. Nem ők tehetnek róla, hogy nem tudnak olyan szépen táncolni, mint te. Van ötleted, hogy milyen mozdulattal próbálkozzanak? Azt szeretnéd, hogy tapsoljanak? Szerintem Eli arra kíváncsi, hogy tudsz-e így csinálni, Pokolyó. Thank you.
Ó, értem már. Azt szeretnéd, hogy a táncodhoz tapsoljanak. Igen, Pokolyó, úgy látszik, Eli szomorú. Szerintem menj oda és derítsd ki, hogy mi a baja. Szerintem Eli arra kíváncsi, hogy miért nem szeretnél vele táncolni, Pokolyó. Parancsolgat. Tudod, Eli, az a helyzet, hogy a barátaid azért nem akarnak táncolni, mert közben egy cseppet sem élvezik. Megpróbálja Eli még egyszer? Igen! Próbáld meg még egyszer, Eli! Új táncot mutatsz be nekünk? De izgalmas! Ez gyönyörű! Na lám, ez így jó mulatság! Azt hiszem, ez itt a vége. Megtapsoljuk? Rajta! Bravo! Pápá, nem sokára találkozunk! Pokolyó! Zenekockák. Ha-ho, Pokolyó! Ha-ha! Ó, építőkockák! Ezek szerint ma egy jó magas tornyot építesz. Vannak ott másféle kockák is. Láttad ezt? Lehet, hogy nem is volt semmi. Na jó, most egész biztos, hogy láttam valamit. Meg tudja mondani valaki Pokolyónak, hogy mi történt, amikor dúdolt? Megmozdultak a kockák! Tű a mindenit! Nézzétek, hogy mozognak a kockák! Hát az egyszer biztos, hogy ezek a kockák különleges kockák. Ezek aztán szeretik a zenét. Ugra-bugra kockák. Egész jól mozognak, nem igaz? Amikor viszont csönd van, meg sem moccannak. Tű, micsoda remek ötlet! Lássuk, mi lesz, ha különféle zenéket játszunk nekik. Gee, rock and roll, oh yeah! Zene. Ez a kedvencem, Pokolyó. A klasszikus muzsika. Magával ragadó hang. Thank you.
Pokojó, Pato, szóval, na... Pokojó, kérlek segíts Pátónak lejutni! Fent maradt a kockák tetején! Zenének vége! Pokojó, biztos vagy benne, hogy ez jó ötlet? Ugye tudod, mi történik, amikor elhallgat a zene? Segítene valaki Pokojónak? Emlékeztek, mi történt, amikor elhallgatott a zene? Leestek a kockák! Összes kocka leesett! Úgy bizony! És ha a kockák leesnek, akkor Pato is leesik! Gyorsan, Pokojó, fel kell jutnod, hogy megmentsd Patót! De hogyan? Hát persze. A zummantó majd felröppenti. Bravo! Szép volt, Pokojó! Bravo! Hűha, micsoda kaland volt! A zene csodálatos dolog, az biztos! Éljen a zene, és éljen, Pokojó! Pápa, nem sokára találkozunk! Kis dobos. Jé, itt van Pokojó. Nézzétek. Mit csinál? Ha-ho, Pokojó. Ha-ha. Látja vagy hallja valaki közületek, hogy mit csinál Pokojó? Dobol! Veri a dobot! Ahogy mondjátok, dobol. Jó nagy hangja van, igaz? Igen, a dob csodálatos hangszer. Ajaj, hát igen, jó hangos, Pokojó. Igen, tényleg hangos. Pokojó, Pokojó! Igen, hát a dob eléggé... Dob, hangos! Igen, hangos. Mi lenne, ha... Pokojó! Mutatom barátoknak. Pokojó! Pokojó! Szerintem Szundi madár éppen szundikált. Nem biztos, hogy most dobolni szeretne. Vagy hallgatni a dobpergést.
Jé, itt van Eli, és milyen gyönyörűen táncol. Ajaj, Eli, nem esett bajod? Figyelj, Pokolyó, szerintem most Eli sem szeretne dobolni, mert most táncol. Pokolyó, sajnos Pátó sem akar dobolni. Pokolyó, várj! Sajnos Pokolyó egy kicsit megsértődött. Pokolyó! Pokolyó! Tudom, hogy dobolni szerettél volna. De néha előfordul, hogy a többiek nem pontosan ugyanazt akarják csinálni, amit te. És nem pontosan akkor, amikor te akarod. De talán, ha vársz egy kicsit, és később visszamész, amikor befejezték. Dob! Igen, tudom, Pokolyó. Szerintem most dobolhatnál egy kicsit. Nincs a közelben senki, akit zavarna. Úgy értem, aki most élvezné a játékodat. Ó, nézd, Pokolyó, itt van! Pokolyó, ha egy pillanatra abba hagynád... Szerintem a barátaid szeretnének egy kicsit dobolni, Pokolyó. Eli, Pato, dob! Hát igen, ahogy mondani szoktam, a türelem rózsát, illetve ebben az esetben jó közös dobolás terem. Éljen, Pokolyó! Pápá! Nem sokára találkozunk! Pokolyó! A varázslatos locsolókanna. Micsoda hőség van ma Pokolyó világában. Nézzétek csak! Ott van Eli. Próbál hűsölni. Ahó, Eli! Te sem láttad még ma Pokolyót, igaz, Eli? Ez furcsa. Általában szereti ezt a nagy forróságot. Tudom már, biztos Pátóval van. Szia, Eli! És ott van Pátó. Úgy látom, ő is hűsöl. Pato, nem láttad véletlenül Pokolyót? Bocsánat, Pato, de ez nem volt, vagy...
Elnézést, Pato, de még most sem értem pontosan, hogy mit akarsz mondani. Jól van, hát akkor tovább keresem. Elnézést a zavarásért, Pato. Vajon hol lehet Pokolyó? Na végre megvagy! Ha-ho, Pokolyó! Ha-ho, Lula! Ha-ha! Nézzétek, Pokolyó zenélő virága! Virág! Zene! Pokolyó nagyon szereti a zenélő virágát. Tudtátok, hogy... Szóval szerintem a világon egyedül csak Pokolyónak van zenélő virága. Úgy látszik üres, Pokolyó. Még zene? Igen, jó lenne hallgatni még egy kis zenét. De Pokolyó, hogy tudna zenélni a virágot, hogyha üres a locsolókannád? Tud valaki segíteni Pokolyónak? Hozz még vizet! Még vizet! Úgy látszik, a vízcsap is elapadt ebben a nagy forróságban. De legalább a kannát megtöltötted, hogy meglocsolhasd a virágodat. Virág. Szegény Pato, biztos szörnyen szomjas. Ó, Pokolyó, ez nagyon kedves tőled. Adtál egy kis vizet Pátónak. Virág. Vajon mire készül? Értem már. Eli ebben a nagy hőségben egy finom hűsítő fürdőre vágyik. Remek ötlet. Az elefántok mindennél jobban szeretik a finom hűsítő fürdőt. Ajjaj, nem maradt víz. Lőttek Eli fürdőjének, pedig annyira készült rá. Pokolyó, ez aztán a jó cselekedet. Eli már is sokkal jobban érzi magát. De most nem kellene a... Virág. Ajjaj. Úgy látszik, Pokolyó az összes vizet elhasználta arra, hogy segítsen a barátain. De most a virágnak nem maradt víz. Ne félj, Pokolyó. Szerintem valaki segíteni fog rajtad. Azt hiszem, az a valaki már el is indult. Megmondanátok Pokolyónak, hogy ki jön? Eli és Pato! Hát ez nagyszerű. De szerintem a virágnak több kellene. Virágok, zene. Csíha! Hát ehhez mit szóltok? Úgy látszik, olyankor, amikor a barátok segítenek egymáson, varázslatos dolgok történnek. Éljen Pokolyó! Pápá, nem sokára találkozunk.
jó! Az ünneprontó. Ha-hó, Pokolyó! Ha-hó! Mi ez? Egy rádió? És léggömbök? Vajon mire készül, Pokolyó? Buli, buli, buli! Éjjel! Bulira! Nagyszerű! De kinek rendezed a bulit, Pokolyó? Pokolyónak! Szóval magadnak rendezel bulit. Találjuk ki, hogy kit hív meg, Pokolyó. Barátokat! Barátokat, hát persze! Éljen, éljen, éljen! One, two, three, Csí! Nézzétek, Pátó, hogy viszál! Mi a baj, Pokolyó? Miért állítottad le a zenét? Új játék! Játszunk! Hát ez jó móka lesz. El kell kapni a labdát, de fürgén. Mi? Ja, értem már, passzolni kell. Á, értem, vinni kell a labdát. Megint! Hát, végül is ez a te bulit, Pokolyó. Na, ez jó volt. Gyerünk, Pátó! Állj! Állj! De Pokolyó, csak most kezdődött a jó része. Új játék! Éljen! Értem. Pokolyó azt akarja, hogy mindenki ugráljon fél lábon. Na, játszunk ilyet? Rajta mindenki ugráljunk! Csak lábon lehet. Pokolyó? Na ez jó mulatság! Tapsoljunk együtt a zeneritmusára! Mindannyian! Állj! Pokolyó, mi a baj? Miért állítottad le a bulit? Mindenki olyan jól érezte magát. Pokolyó, ne
Értem. Azért, mert a barátaid nem azt csinálták, amit te akartál. De Pokolyó, hagynod kell, hogy mindenki jól érezze magát. Ez a buli lényege. Végül is a buli nem sokat ér barátok nélkül. Mit gondoltok? Hívja vissza Pokolyó a barátait? Igen! Hívd vissza őket! Bocsánat. Jaj, hagyd már ezt, Pokolyó! Csak viccelt! Éljen, Pokolyó! Éljen a közös buli! Pápa, nem sokára találkozunk! Magyar hangok. Galambos Péter. Kisvide Dorka. További magyar hangok. Kalmár Lili, Tóth Luca, Nagy Gereben, Pál Dani. A szinkront a KEDD megbízásából a Masterfilm Digital készítette.